középen ötösre, tehát fekete hajóba, de hát ott egymás mellett négyen is vannak feketébe. A feketék közül a második fölülről, de talán sokat fogják mutatni, mert elő lesz. Így már beazonosítható, tehát ötös pályán Varga Ádám. És nagyon jól kezdte elő is. Hát harmadik, negyedik helyen pillanatnyilag a hajó, de ez tényleg csak a rendkedvéért mondom, mert gyakorlatilag az elmondható, hogy Bomón és Rodriguez, valamint Varga hajója szinte egy vonalban, és bár egyelőre ide vezet, de itt az elmúlt 50-60-100 méteren én azt láttam, hogy azért Ádám nagyon szépen hozza előre a hajót. Én szerintem Edének ez csak egy ilyen ráijeszget a többiekre, hiszen ő még nemrég ezzel párosban is indult, úgyhogy ő szerintem el fog kapni majd a mezőny be a táv második felébe. Fernando Pimenta osztja be nagyon szépen az erejét, de Varga Ádám már 3/4 hajóhosznival vezet a mezőny előtt. Így van, és már csak 250 méter, tehát túl vagyunk a fél távon, és Pimentával szemben 7/10 másodperc az előnye Varga Ádámnak, aki nagyon koncentráltan versenyez és nézi maga előtt, hogy mennyi van még hátra, és aztán azt nézzük majd, hogy Pimenta tud-e indítani. Minden esetre Varga Ádám egyelőre vezet, és most már egy hajóhossz az előnye. Pimenta ott van a második helyen, illetve az egyesen Timon Maurer a harmadikon fönt, az osztrák versenyző. Minden esetre Pimenta nem tud egyelőre közelebb jönni Varga Ádámhoz, akkor, amikor már csak nagyjából 100 méter van hátra, és Varga egyelőre vezet, és könnyen lehet, hogy amit megjósoltál, és amit szerettünk volna látni, hogy Varga Ádám lesz ma az első Európa-bajnok a Magyarországnak, az e pillanatban megvalósul magabiztosan egy hajóhossz előnnyel Varga Ádám Európa-bajnok 500 méteren. Bravo, hát ez nagyon szép versenyzés volt. Én, hát a szakavatott szemek szerintem már látták azt, hogy az utolsó 50 méteren igen, be volt kötve Ádám, tehát változott a technikája, de hát a fenébe is, hát az utolsó méterekre fáradjon el, aki 500 méteren ekkora különbségen nyer. Hát Fernando Pimenta, tessék, hát belőle még a lélek is kiszállt, míg Varga Ádámnak arra is jut ereje, hogy gyorsan oda kajakozzon el és gratuláljon az öreg portugálnak.